Tamás, nem tudod a bontó? Nem láttam. Diagérzésre? Aha. De akár itt is csinálhatjuk. Tényleg jó. Most van kint. Jó. Viheted. Jogos laptopoltad. Úgyis nem fog passzítani, könyvet olvas. Ja, nem tudom, Az nincs egy csöröd? De van, várjál. Nézhetsz, de ne bámult meg kivételesen. Nem tudom. Bontó. Jó, basszak. Na, itt egy cél. Ó, te, nem is értem, hogy miért kapargatod azt. Hé, Tamás, hozd már egy sört. Kifogyott. Kösz. Ez honnan van? Dugja kész lett a szószék mögött. A sör legyen vele. Ja, meg veled is. Hé, Tamás, sör. Hé, Tamás. Fuck yeah. Viheted. Jogos laptopoltad. Úgyis nem fog passzítani, könyvet olvas. Ja, egy bárban. Gyere bárni. Azt meg elcsesztem másik kézzel. Sör. Sör. Nem akar leírni a kumba. Tamás, sör. Nem akar leírni, basszom. Nem. Mi hárman eltakarózunk a nagy takaróval a monopléttel. Igen, és akkor ők kezdte mi lesz? Kösz. Léci. Mit csinál? Mennyi? Hoppá, nem? Az meg.